Kovács Ferenc 1957-ben született. Édesanyja festőművész, édesapja Munkácsi díjas szobrászművész volt. Zongora és hegedű mellett trombitán is játszik. Ének, szolfézs és trombita tanári szakon szerzett diplomát. A kortárs jazz egyik legsokoldalúbb egyénisége, de a népzenének és a kortárs zenének is kiemelkedő alkotója. Legjelentősebb önálló produkciója a Magony lemez, amely a magyar népzenéből, a jazzből és a kortárs zenéből egyaránt merítkezik. A zene mellett a sport is meghatározó szerepet játszik az életében. A magyar kendo válogatott tagjaként és egyéniben is számos nemzetközi sikert ért el, így Európa-bajnoki címet és 1997-ben világbajnoki győzelmet is szerzett. Később saját klubot alapított, amit a mai napig vezet. 15 éves koromban, 72-ben kerestünk egy lehetőséget a verekedésre, és nem boxolni akartunk, mert akkor már elkezdtem trombitálni. Előtte ugye hegedültem, meg zongoráztam. A zenei pályám mindenképpen fontos volt, és egy olyan lehetőséget kerestünk, ami később megalapozza azt az erőt, azt az alkalmasságot, hogy este a koncerten magas szintű előadást tudjak véghez vinni. Ezért olyan edzéseket kerestem, ami este van. És az egész testem erre állt rá. Hát minden nap csináltunk valamit, tehát a judótól a jiu-jitsuig, az aikidót, ugye az első lépéseket kerestük. És ugye mellette én végeztem a zenei pályámat, és lassan elindultak a koncertezések, és nem volt problémám sose. Tehát mindig kaptam energiát. Mindig azt szoktam mondani, hogy aki nem tudja a teljes energiát beletenni, az nem kapja vissza. Tehát ez egy ilyen tudatos energianyerés. Ez a budóval való foglalkozás, de ez sok minden sportágban lehet mondani. Ez sokáig ment, és utána találkoztam a kendóval, és ugye sok ilyen sérülés miatt a focit azt abba kellett hagyni, például nagyon szerettem focizni is, de sok mindent nagyon szerettem, és ezeket tudatosan el kellett hagyni, hogy a szervezet ne romoljon tovább. És akkor egyszer csak rám szólt a Kádár Mityos, hogy most gyere le kendó, most nézd meg. Megnéztem, és akkor ott volt az ábemester, mondtam, jó. És onnantól kezdve nem volt probléma. Akkor tudtam, hogy ez lesz az utam. Sok sportágban sok mester sokféle módon tetszett, de igazából a kendóban lehetett lemérni, hogy mit jelent az, hogy van egy utat, ezt most képzeljük el, hogy van egy egyenes út, és mész felfelé mondjuk azon az egyenes úton, mint egy növény szára. És van előtted egy mester, és az nagyon nagy mester, de nagyon messze van tőled. És az annyira messze van, hogy a többi mestert nem takarja ki, tehát látszanak a nagyobb mesterek. És akkor mindig nézel, mindig más mestereket nézel. De hogyha nagyon közel van hozzád az a mester, akkor képes a kevesebb tudásával is, még nem nagy mester, csak nálad nagyobb mester, és ő is állandóan növekszik. Egy ilyen mester, ha közel van hozzád, akkor mindenkit kitakar, akkor őt fogadod el. És haladsz utána. Ez ilyen mesterem volt az Abe Tetsuji. A nagymesterek mindig nagyon egyszerűen tanítanak, és csak a legegyszerűbbet tanítják. Tehát mi nagyon izgalmas tanítást kaptunk Abe mestertől, mert ő rögtön megmondta, hogy melyik a trükk-változata. Tehát rögtön úgy tanította, amivel sokkal gyorsabban lehetett mondjuk versenyen elérni eredményt. Tehát a kotét azt úgy tanította, hogy a jobb lábbal a bal láb elé kellett rögtön
rögtön jönni, és ott nagyobb hely van eltalálni a kotét. Vagy úgy kell támadni, hogy már rögtön a Simlit megtanította, hogy úgy támadunk, hogy abból direkt főzzük a támadási anyagot. És ugye kötelező volt. Ezeket aztán el kellett felejteni. És akkor jött újra, és akkor találkoztunk. Ja, azt hittük, hogy ja, így kell kotét vágni. Nem. Nagyon sokféleképpen lehet kotét vágni, meg ment, de mindig az elsőt is tudatosítani kell. Nem baj, ha később tudatosul benned, hogy mi az alap. Tudni kell, hogy a kendo egy absztrakció, tehát egy mozgássorozat, amire van egy ideális kép, és vannak egészen furcsa megoldások. A zanshin, ugye a Yukko Datotsu után, tehát egy érvényes találat után a zanshin lényeges abból a szempontból, hogy képesek legyünk a következő támadás elvégzéséhez. Ez egy olyan állapot, ami nagyon érdekes, tehát egy magasabb szinten egészen más zanshin csinálnak. Az se baj, csak azt nem mindig lehet tanítani. Tehát mindig azt kell tanítani először, azt az állapotot, és ez egy direkt mozgásforma, amit mondjuk könnyű elsajátítani, de ami látványos. Aztán később nevetséges lesz, hogy úgy hordozza a kezét, mert ő úgy tudatosodott benne, hogy az kell, de azt később azt el lehet hagyni, majd erre mindenki rájön. Tehát ez egy teátrális show elem, de ez mind abból ered, abból az életszerűségből, amire viszont van még rálátás. Tehát vannak mesterek, van következetes átadás, van hagyomány. Mindig meg kell fogalmazni, hogy mi a küzdelem minden egyes küzdelmi szinteden, minden egyes évben, minden egyes vizsgádon, vagy valami. Ami legutóbbi egy-két éves megfogalmazás bennem, az a kendóban nem az ellenséggel való küzdelem, hanem az ellenféllel való egyesülés. Tehát semmiképpen nem lehet csak ketten egységben továbbfejlődni. És olyan küzdelmet kell folytatni, ami neki is megfelelő. Tehát ha ez aránytalan, akkor nem fogja érteni, hogy mit kapott. Vagy ha ő vág rajtad mondjuk valamit, és te azt mondod, hogy ez semmi, akkor ő lesz rossz érzéssel. Én pedig beképzeltséget mutathatok. Lehet, hogy igazam van, de ez nem egységes. Amikor ellenfél van, és egészet alkottok a küzdelem során, akkor mindegyiket kell szolgálni. Tehát ez egy másfajta szellemi sík, és csodálatos találkozásokat eredményez. Tehát ez mindenképpen nagyon nagy szórakozás, nagyon nagy, energiafelvétel. Tehát arányosnak kell lennie. Minden edzésen
tökéletes technikát kell gyakorolni, és azt ki kell próbálni, de ezen a nagyon furcsa, egységesen elfogadott játékszabály és showbusiness teatralitással együtt. És ennek végtelen hosszú a neveltetési lehetősége, és ha tetszik, ha szereted ugye ezt a kultúrát, vagy ha láttál már olyan furcsa jó kendósokat, akkor van értelme jóvá válni, mert sok örömed lesz benne, és a másiknak is. Ha nem próbálod ki versenyen, akkor ragaszkodsz majd furcsaságokhoz. Hát ha kipróbálod, akkor elengedheted, és jön egy másik fajta megoldás. Tehát a vizsga is kell, és a versenyzés is kell. Később vettem észre, hogy mit jelent az instrumentum. Ugye én zenész vagyok, és mindenképpen van egy külső hangrezgő tárgy, amivel a gondolataimat kifejezem. Nagyon sajnálom, hogy a pusztakezes világ, az eszköz nélkül világ elmaradt, mert nagyon-nagyon közel volt, nagyon szerettem. Ugye tudomásul kell venni, hogy a test is egy instrumentum, tehát az is egy külső dolog. De nagyon-nagyon szeretem a földharcot, nagyon szerettem esni, tehát gurulni, végig lenni a földdel, tehát kell a testnek is az a mozgás, az a gyúrás, az a masszírozás. Nagyon szeretem, amikor folytogatnak, tehát nagyon szeretek tehát ütni egymást, tehát nagyon sokat, tehát határtalan, tehát kibírja az ember, tehát ha beleszeret, tehát nem bántani, nem mocskolódni akarunk, hanem a testünket használni úgy, hogy ne tegyük tönkre, hanem értsük meg a védekező rendszerét. Nem fájdalmat okozni, de a fájdalmat elviselni. Azt meg lehet szeretni, azt egy kis nem mazochizmus kell hozzá, hogy az ember jól vegye, amikor folytogatják, mert tudja, hogy biztonságban van. De a másik energiájával való együttélés, a másik, amikor rád fog, tudod, hogy börtönbe került. Minden fogásával ő lesz börtönbe, tehát ő lesz lefogva. Tehát a technikát úgy lehet alkalmazni, hogy tehát mindenből van kimenekülés, mindenből van. Tehát ez is egy filozófia, ez nagyon hiányzik. Amikor a kardot vesz az ember a kezébe, akkor egy külső instrumentum kerül. Ez viszont fantasztikus lehetőséget ad, hogy megértsem a hangszereimet is. Mindenképpen elkezdődött egy módszer átplantálása a szakmámba. És ilyen módon nagyon komolyan vettem a kendót is, és a zenét is. És újra tudtam előről kezdeni egy csomó mindent, a pályámon is. Nagyon-nagyon sok helyen nyilvánul meg az a harcművészetből felvett, megtanult, tartást adó munka, energiafelvételi lehetőség, amit az élet nagyon sok területén tudsz alkalmazkodni. De hát ez emberi. Aki nem gondolkodik olyan komolyan önmagáról, akkor az nem tudja használni azt, amiben egyébként tehetséges. Tehát nagyon hosszú történeteket vagy lehetőségeket lehet sorolni, hogy mennyire összekapcsolódnak ezek az ember életében. Tehát ha azt lehet mondani, hogy a barátaim azt mondják, hogy az én szobraim az apámhoz képest kendósak, tehát vágások. Olyan vágások, amik jó részt felülről lefele irányulnak. Az ő vágásai oldalirányúak, és nem is vágás, hanem egy lehetőség, hogy a felülről lecsorgó víz izgalmasan
adhassa át a vonulatait az alsóbb rétegekbe. Ő ilyen kagylós szerkezeteket szerette, az ilyen foraminiférák, a radiolariák, különböző ilyen tengeri üledékekről vette a világát, és én pedig határozott vágásokból, aminek nyilván egy természetbeli irányai vannak, tehát ami az aranymetszéshez kapcsolatos, ugyanezek lehetne a kagylós jelleget, csak egy másik irányból. Tehát azon látszik, hogy én kendózok. Ezt mondom, nem én mondtam, hanem a barátaim. A kendóból átültettem a zenébe a gyakorlási módszereket, amik tetszettek, az a következetesség, az a harmónia, az a tudatosság, az a magasrendű iskola olyan bizonságokkal, akik még élőben ennek a harcértékét pontosan tudták követni, közölni. Tehát fejbevertek. Ezt használva a zenében át tudtam tenni a kendóba azokat mondjuk a légzés gyakorlatokat, amit nagyon erősen kellett ugye a trombitálásnál használni, sokfajta módszert, francia iskola, német iskola, amerikai iskola, tehát mindegyik mást követel meg tőled, és ezért sokfajta dolgot keresel, és ezt megtalálod, ami jó a kendóra. Szoktam emlegetni, hogy hát nem a Muszasit kell olvasni, bár tetszik. Ez olyan, mint a Harry Potter. Nekem. De az igazi az kínai. Az a Sinai Annak a vízparti történet. Ezt 3 kiadásban jelentették meg a világirodalom remekei sorozatban az 50-es években, és sokszor elolvastuk. Többnek, barátomnak vagy tanítványomnak ajánlottam, és mindenki felfedezte azokat a dolgokat, amik egészen spirituálisak. Tehát egész más, nem hollywoodi. Tehát új szereplő jön, elbukik, megint új szereplő jön, és aztán egyszer csak visszajön az egész, és nagyon érdekes világ, most nem akarok sokat róla beszélni, tehát a harci művészetek 34 vagy 36 szakágát képviselték. Ha csak a karnál maradunk, és mondjuk csak a botnál, tehát nagyon érdekes dolgokra nyitott, hogy az ember, aki mögötte van, az milyen minőséget képvisel, az hogy fog felfejlődni a maga minőségében ezek mögé, a technikák mögé. A klubot, amit alapítottunk, aminek én lettem az elnöke, a névválasztásnál ugye Yamaji Masanori barátunk, tanár úr segített, és a több név közül a Hapu Fudo tetszett igazából. Ez a Hapu Fukudomo Dozezu, ilyen Kínából átvett, ugye, ahogy a Csanból a Zen, az írásjelek szinte megegyeznek, de más a kiejtése. A harcos rendületlenül áll középen, és az ártó szelek, amik az ég minden irányából fújnak, annak ellenáll. De azt jelenti a mi esetünkben, hogy mindent meg kell ismerni, mindent érteni kell, de az élet több területén
Nem lezárni a figyelmünket más dolgok iránt, hanem megérteni, befogadni, vagy átengedni magunkon, és mégsem annak a bűvöletében cselekedni, hanem tudni a saját utunkat, és azt az utat határozottan továbbvinni. Egy bizonytalan állapotba kell nagyon erősnek lenni.